Sziasztok! Azt mondja a dobozon, hogy never wash another bottle again, tehát hogy soha többet nem kell üvegeket mosnod. Nos, hát miért is nem? Azért, mert lehet, hogyha ezen túl nem palackozod a sörödet, hanem kegbe rakod, akkor ugye nem kell üveget mosnod. Ebben a videóban a Keglannak erre a célra alkalmas eszközét fogom megmutatni, ez pedig az Oxebar 20 literes polikeg. Megnézzük, hogy mit tud, milyen tulajdonságokkal rendelkezik, és hogyha esetleg éppen azon gondolkozol, hogy ezentúl nem palackozod a söröket, hanem kegbe rakod és csapolt sörként tárolod és fogyasztod, akkor miért lehet éppenséggel érdemes ezt választani. Tartsatok velem ma is! Egy ilyen szép kis bálna ez, 20 literes a térfogata. A doboz segít nekünk nagyon gyorsan végigmenni, hogy a gyártó szerint milyen előnyös tulajdonságai vannak. Azt mondja, hogy a legújabb oxigén blokkoló technológia, hát ez mit jelent? Ez igazából PET anyagból van, de van a falában valami olyan réteg, ami sokkal nagyobb gáztömörséget ad neki. Ez azt jelenti, hogy a hagyományos PET palackokhoz képest ez sokkal kevésbé engedi befelé az oxigént, sokkal kevésbé engedi ki a széndioxidot. Emiatt ez egy meglehetősen hosszú tárolásra alkalmas, tehát egy fél évig az nagyon minimum, amit simán lehet benne úgy tárolni a sört, hogy semmi baja nem lesz, se a szénsavassága nem megy el, semmilyen problémája nem lesz tőle. Azt mondja, hogy hát egy fülekkel, fogantyúkkal egybe kötött, könnyen levehető és felrakható kupakja van, hát ez így is van. Hát a kupak az egybe van ezekkel a fogantyúkkal, és ezért nem az van, hogy a kupakot valami eszközzel vagy valahogy máshogy kéne ráhúzni, hanem így ennél a fogantyúnál fogva ugye eleve a megfelelő erősséggel rá tudod húzni, meg meglazítani is. Tök könnyű, meg nagyon jól kezelhető azáltal, hogy egyébként itt a tetején itt van ez a fogantyú, meg amúgy ez arra is jó, nem tudom, hogy így mennyire látszik, hogy ez úgy van kiképezve, hogy ennek az alja és a teteje egymásba illik, tehát így egymásra lehet akár kettőt is tenni, és így megáll a másiknak a tetején, és így nagyon helytakarékosan lehet tárolni a spájzba többet is. A következő, hogy azt mondja Floating Deep Tube with Integrated Filter, tehát az azt jelenti, hogy van hozzá egy ilyen kis szűrő, egy ilyen kis úszó rozsdamentes acél golyócskával, és a megfelelő rugalmas csővel. Ez fogja azt a célt szolgálni, hogy ide a belsejébe beleengedve ezen keresztül fog tudni az egyik ilyen csatlakozón, majd azt is mutatni fogom, csatlakozón keresztül kijönni belőle a sör, és ez azért jó, hogy ilyen úszó, ezáltal a légmentesen zárt golyó által úszó ez a szűrő, mert így a sört mindig a sör felszínén, látod, hogy ez a sör felszínén fog úszni, és néhány centivel mindig lejjebb lesz az a csővégződés, ahonnan a sört fogja szívni, vagy hát a széndioxid hatására kifelé nyomni magából, és így egyrészt ugye nem a legtetejéről ott az esetleges vékony élesztő réteget nem fogja beszívni, de mivel a cső nem az legalján lesz az edénynek, így alulról se fogja az esetlegesen oda le ülő élesztőt és esetleg benne maradó egyéb darabkákat felszedni, hanem mindig itt úszva, mindig a sör szintjéhez alkalmazkodva a legmegfelelőbb, a legtisztább sört fogod tudni mindig folyamatosan kinyerni a tartályból. A következő tulajdonságunk, hogy azt mondja ball lock csatlakozók included, hát itt mutatom, a piros és a sárga csatlakozóról van szó, ezek innen lecsavarhatók, kicserélhetők, de valójában az jó benne, hogy ezeket adják hozzá. Az egyik a gáz bemenet, a másik pedig a sörnek a
kiszedését szolgálja. Én úgy fogom használni, hogy a sárga lesz a söroldali, azon jön ki a sör, és a piros lesz, ahol bemegy a gáz. Nekem könnyebb megjegyezni, hogy a sárga lesz a sör, mert a sárga az valami olyasmi színű, mint a sör, és erről majd talán eszembe jut, hogy ne a rossz oldalra csatlakoztassam a gázt. Aztán azt írja, hogy használható erjesztésre és kekkként, tehát ilyen kis sörös hordóként is. Hát ez leginkább kekkként használható. Az erjesztésre nem ez való, hát az előző videóban nem véletlenül használtam én is a Fermzillet, az sokkal jobb erre, sokkal több mindent tud, sokkal több funkciója van, mint erjesztő. Hogyha valaki nagyon spórolni akar, akkor végül is ezt is lehet erjesztőnek használni, de ezt valójában nem, tehát funkcionalitásában sokkal kevesebb, meg olyan szempontból sem ideális, hogy csak az egyik oldala, csak a teteje nyitható, és ott is csak egy ilyen 4,5 centi átmérőjű nyílása van. Ezt azért nem könnyű tisztítani, mármint hogyha az erjesztés során ugye belerakódik az élesztő, ide az oldalára, a falára is feltapad belül, meg ilyesmi, azt nem olyan könnyű kitisztítani, meg hát igazából ugye a erjesztés szempontjából a funkciói is korlátozottak, lehet arra használni, de hogyha megteheted, akkor a Fermzilla erre sokkal alkalmasabb. Azt mondja, és végül, hogy azt mondja, ja igen, hogy könnyű súlyú, hát ezt tanúsíthatom, nézd meg, az előbb lemértem pontosan 1 kilót, szóval tényleg szinte semmi súlya nincsen, és azt mondja, hogy borostyán színű az oldala, hogy blokkolja a káros fénysugárzást. Nem véletlenül van a hagyományos sörös üvegeknek is barna színe. A fénynek az a spektrumát, ami a legjobban károsíthatja a sört, azt a barna szín az, ami a legjobban kiszűri, ezért ilyen ez is. Nyilván ettől függetlenül nem fogod kint az udvaron a napon tárolni, hanem bent a spájzban vagy a hűtőben, de ha mégis érné fény, akkor ez a szín az, ami a legjobban megvédi benne a sört. Még van hozzá egy ilyen mércés matrica is, amit hogyha ráragasztunk, akkor arról le fogjuk tudni olvasni, hogy éppen hány liter anyag van még benne. Mivel ez új ez a tartály, még sosem használtam, ezért nem piszkos a külseje, így most nem kell megtisztítani, hanem egyszerűen csak felragasztom. Azt mutatja a matricán, hogy itt a legalját ide kell illeszteni a fekete résznek a tetejéhez, és akkor elvileg akkor pontosan fogja mutatni a benne lévő folyadék mennyiséget. És akkor egyébként itt a 17 liter fölött, tehát olyan 17,5 liternél van körülbelül egy vonal, amire azt írja, hogy hát elvileg eddig szabad tölteni, tehát azért a hasznos térfogata az nem 20 liter, hanem inkább ilyen 18. Na és itt van a két csatlakozó, ugye ez mind a kettő olyan, hogy itt a belsejében, egy rugó ellenében van egy zárószelep, egy golyós zárószelep, azért balloknak hívják, és hogyha ráteszed az anya csatlakozót, akkor az itt benyomja ezt a kis fémpöcköt, és akkor nyitja ki a szelepet, tehát alapból ez így, hogyha ez így rá van csavarva, akkor ez így zárt állapotban van, és ez teljesen gáztömören zár, tehát megtartja a benne lévő nyomást, hogyha leveszed a csatlakozót, akkor azonnal lezár, és akkor zárva tartja a tartályt. És ami még a dobozon nem volt feltüntetve, hogy egy ilyen biztonsági szelep is jár hozzá, ez a zöld színű, ez 65 PSI, tehát kb. 4,5 bár nyomásra van hitelesítve. Ez annyi, hogy egy ilyen rugó ellenében így felhúzással, így mechanikusan vagy kézzel is, manuálisan is működtethető, de valójában az a szerepe, hogy annál a nyomásnál, amire ez méretezve van, a keglandból különböző színűek vannak, és azok különböző nyomásra vannak tervezve. Tehát ez a 65 PSI-nél automatikusan kinyit
hogyha esetleg valamilyen oknál fogva a tartályban annál nagyobb nyomás alakulna ki, vagy azért, mert mondjuk túl sok cukrot teszel bele véletlenül a széndioxid miatt, vagy a széndioxid palacknak valami problémája lenne, és ezért túl sok nyomást engedne rá, akkor ez nem engedi, hogy felrobbanjon a tartály, hanem itt szépen elengedi a felesleges nyomást. És én most úgy döntöttem, hogy ebben nem cukor hozzáadásával fogom a széndioxidot, a szénsavasságot előidézni a palackozásnál. Én azt használtam eddig, most már több mint 10 éve rengeteg sört készítettem, de most végre kipróbálom azt, hogy széndioxid gázzal szénsavasítom a sört, megmutatom, hogy ahhoz, hogy ebben az oxebárban ezt meg lehessen csinálni, mi kell még rajta kívül. Most én a legegyszerűbb és legolcsóbb megoldást fogom választani, ez az ilyen SodaStream jellegű, ez igazából az Aldinak az ilyen szódagéphez való ilyen gázpalackja, de ez pontosan ugyanolyan, mint a SodaStream palack. Ehhez szükség van egy ilyen nyomáscsökkentőre. Igazából az ilyen SodaStream jellegű palackokhoz van a Keglannak egy kifejezetten ehhez való kicsi nyomáscsökkentője, de én azért ezt a nagyot választottam, mert igazából az a tervem, hogy hosszú távon nem ilyen palackot, hanem nagyobb méretű széndioxid palackot fogok használni, és ahhoz viszont ez a nyomáscsökkentő lesz az ideális. És aztán ezen kívül kell még néhány apróság, ezeket mutatom. Hát kell egy olyan átalakító, erről már volt egy külön videóm, amiben ugyan a hegesztéshez mutattam be, hogy hogyan lehet egy ilyen palackot használni, de ezt az adaptert már ott megmutattam. Ez az adapter arra szolgál, hogy ezt a SodaStream palackot, aminek a menete nem olyan, mint a szabványos széndioxid menet, tehát ezt közvetlenül a nyomáscsökkentőt erre a palackra nem lehet rögzíteni, hanem a kettőjük közé szükség van egy ilyen átalakító adapterre, ez is a Keglannál kapható dolog, ezt ide a palacknak a végére rá kell szerelni, és ennek a menete, a másik oldali menete viszont már olyan, amire a nyomáscsökkentőt fel lehet szerelni, és akkor a másik felét pedig ide. Természetesen arra figyelni kell, hogy a tömítés benne legyen. És most jön az, hogy ezt a merülő csövet beszereljük, a sárga színű csatlakozót levéve, annak a lyukán a cső végét kidugva, és erre a belső csőre ide a cső végét rátolva, ezt visszacsavarhatjuk, és így már ez mehet bele ide a tartályba, és tulajdonképpen a tartály belseje ennyi, ez itt majd ugye úszni fog a sör szintjének megfelelően. A másik oldalra pedig a piros csatlakozóra, annak a hátuljára nem húzunk semmit, ezen befelé fog menni a széndioxidgáz, ehhez viszont szükségünk van egyrészt egy olyan csatlakozóra, ami ugye rá tud menni, tehát kell ehhez egy anya csatlakozó, ez így néz ki, ez mindegyik keglandos termék, meg szükségünk van egy megfelelő hosszúságú csőre, ami a széndioxid tartályt és az oxebárt össze fogja kötni. Ehhez szintén a Kegland kínál ilyen, ha jól emlékszem, 8 mm külső átmérőjű, vagy ez lehet, hogy ez a 6-os? Ez 8 mm külső átmérőjű, 4 mm belső átmérőjű cső. Én azt gondoltam, hogy a széndioxid tartályt is be fogom tenni a hűtőbe az oxebár mellé, tehát nem kell egy hosszú csőszakasz
csak éppen, hogy az egyiktől a másikig elérjen. Ezt a darabot gyorsan levágom. Arra figyelni kell, hogy egyenesen, a csőre merőlegesen kell elvágni. És akkor a feladatunk annyi, hogy egyrészt ide csatlakoztatni kell. Ezek a csatlakozók mindig úgy működnek, ez egy nagyon-nagyon egyszerűen működő csatlakozó, hogy a csövet beledugod a végébe, bele kell dugni, amennyire csak lehet, és utána kifelé meghúzva, ez a végén ez a kis fekete karima 1,5 milliméterrel kijjebb jön, és így innentől kezdve ez teljesen fixen tartja, és a másik felét pedig ugyanígy csatlakoztatjuk ide a nyomáscsökkentőnek a csatlakozójába, és innentől kezdve ez kész is van, és akkor a gázpalackot így tudjuk csatlakoztatni ide az oxebárnak a megfelelő portjára. Ahhoz, hogy ezeket a csatlakozókat jól tudjuk csatlakoztatni, megmutatom még egyszer közelről. Ennek itt a pereménél van egy ilyen gumi karika, és az, hogy ne kezdjen el így felgyűrődni, hanem szépen belecsusszanjon a másik felébe, ahhoz valami fajta kenőanyaggal, például szilikonzsírral egy nagyon kicsit érdemes megkenni, tényleg nagyon kevés kell csak rá, meg esetleg ennek a belsejét, az anyának a belsejét is, és akkor így tökéletesen rá fog csusszanni, és nem fog véletlenül sem felgyűrődni az a gumitömítés. Úgy működik, hogy így van az oldalán ez a kis karikának a hátrahúzásával lehet fel és le csatlakoztatni, és így rákattanik, és innentől kezdve ennyi. És leszedni pedig annyi, hogy így meghúzod, és már le is jön. Ennyi. Tehát a gáz csatlakoztatva, de így még ugye a sörünk nem fog kijönni a palackból, hanem ahhoz van külön egy ilyen kis készlet, ez a legegyszerűbb sörcsapoló megoldás, ez a Kegland KL 37310-es nevezetű kis készlet. Van egyszer egy ilyen anyacsatlakozó, ami ugye a sárga söroldali csatlakozónkra fog rámenni. Van maga a kis sörcsap, hát ez egy nagyon egyszerű kis szerkezet, egy ilyen kis műanyag sörcsapocska, és van egy ilyen duotight kis csatlakozó, aminek az egyik oldala ide a sörcsapra megy, a másik oldala pedig ide erre a csőre, ami összeköti a csapot és a csatlakozót. Gyorsan szétszedem. No, tehát ez ide. A másik fele pedig ide a csatlakozóra. Ez látod, ez egy vékonyabb, ez egy 6 mm külső átmérőjű cső. Na, és hát ennyi. Innentől kezdve ezen keresztül fogunk tudni csapolni. Na, tehát így néz ki a komplett rendszer, ami a sör tárolására, illetve közvetlen csapolására alkalmas lesz, hogy ide a másik oldalra pedig ugye felpattintom ezt a sárga csatlakozót, és akkor innentől kezdve ugye benne van a sör, ezen az oldalon, a piros oldalon beküldjük a gázt, ami egyrészt szénsavasítani fogja a sört néhány hét alatt, ezt majd mutatom meg, elmondom. Másrészt azt is előidézi, hogy a sör fölött lévő nyomás tulajdonképpen kinyomja a tartályból a sört, és ezen a kis csapon keresztül pedig fogunk tudni csapolni magunknak. Ennyire egyszerű lesz a történet. Ehhez minden összetevő kapható a Hopline-nál is. Berakom a linket a leírásba, ahol meg tudjátok nézni, hogy nagyjából egy ilyen
összeállításnak mi az ára. Igazából, mivel ez nem egyszer használatos, hanem akárhányszor használható, ezért nyilván az árát mindig úgy kell, az szerint kell figyelembe venni, hogy utána ugye ezt nagyon sokszor fogod tudni használni. Azt még nem is mondtam az előbb, hogy ugye nyilvánvalóan ilyen sörös hordózásra, kegezésre ugye nem csak ez alkalmas, hanem létezik például a rozsdamentes acél kornikeg, amiben például üdítő italokat is szoktak tárolni. Ilyet is lehet kapni, ilyen is van egyébként a Hopline-nál is, csak hát ez az Oxebár 20 literes, ez olyan 15-6 ezer forint, egy kornikeg újonnan, egy kornikeg meg használtan kétszer annyi, szóval meggondolandó, hogy el tudom képzelni, hogy az tartósabb, olyan szempontból biztosan, hogy a mechanikai hatásoknak jobban ellenáll, hiszen az egy rozsdamentes acéltartály, de sokkal többe kerül, jóval nehezebb. Nyilván ezt mindenkinek magának kell tudni eldönteni, hogy neki mi az, ami megéri. Na, itt van a kész összeállítás. Most jön az, hogy szétszedem annyira, hogy amit szükséges, azt a részt, azt ki tudjam fertőtleníteni, tehát magát a széndioxid vonalat azt igazából nem kell fertőtleníteni, de a többi részt, ezt ráérünk majd akkor fertőtleníteni, ami előtt használni akarjuk a sör csapolására, az még 1-2 hét múlva lesz, viszont magát a tartályt és a rajta lévő csatlakozókat, valamint ezt a rugalmas csövet és a szőrőt, azt viszont fertőtleníteni kell, mielőtt a sört a fermzélából beleengedjük, úgyhogy ezt most gyorsan megcsinálom, nem mutatom, de ugyanúgy fogom csinálni, ahogy a fermzillát az előző videóban fertőtlenítettem. Beleteszem a foszforsavoldatot, ráteszem a tetejét, összerázom, meg ennek a csőnek a belsejébe is fogok tenni foszforsavoldatot, hogy a belseje is fertőtlenítve legyen, és akkor utána belenyomjuk a fermzillából a kész sörünket. Na, itt van elkészítettem a csövet az anyacsatlakozóval, ide erre az alsó részre ugye rátettem egy ilyen sárga apacsatlakozót, hogy ezen keresztül le lehessen engedni a sört. Ezt a csővéget ide csatlakoztatom, a másik vége pedig ide megy bele. És így most, hogyha kinyitom a pillangószelepet, akkor ezen a csövön keresztül le fog folyni a tartályba a sör. Ilyenkor ezt a csövet érdemes olyan hosszúra vágni, hogy leérjen a tartálynak az aljára, hogy semmilyen csobogás ne legyen, ne vegyen fel oxigént a sörünk. Na nézzük. És megindult, és szépen, hát elég lassan, de most így le fog folyni. Mert hát ugye ez egy 4 mm átmérőjű cső, mire ezen leér, azért az igénybe vesz egy kis időt. És ilyenkor a kotyogót érdemes eltávolítani, mert különben azon keresztül szívja be a levegőt, és akkor még a végén előfordulhatna, hogy a folyadékot is beszívja belőle. Erre nincs szükségünk. Itt ez a kevés levegő, ami utána megy, az igazából már nem nagyon fog reakcióba lépni a sörünkkel, főleg, hogy ugye 2 fokra le van hűtve, így meg jóval kevésbé reakcióképes, úgyhogy ennyi, most várunk, hogy megteljen az Oxebár. Közben az Oxebár teteje meg itt várja a sorát, kifertőtlenítve, és hát ugye az összes sör nem fog beleférni az Oxebárba, mert ugye abba, ahogy mondtam, olyan 18 liter körül szabad tenni, és nagyjából szerintem, hogy 21-2 liter sör lesz, azoknak előkészítettem ilyen 1 literes PET palackokat, ezeket majd cukorral fogom szénsavasítani, de azt nem mutatom, mert egy korábbi videómban már a palackozást, cukorral szénsavasítást mutattam. Na, megtelt, 2
liternyi nem fért bele, azokat beleraktam olyan literes PET palackba, amit mutattam, 7 g cukorral. Meglátjuk, hogy úgy milyen lesz. Ezt pedig közben itt összeraktam, ugye annyit csináltam, hogy a gáz oldalra rápattintottam a csatlakozót, a sör oldalra most még nem kell a csap, hiszen amíg szénsavasodik, addig úgysem fogyasztunk belőle, azt majd utána rárakom, és megnyitottam itt az adapteren a csapot, és a nyomáscsökkentőn pedig beállítottam a megfelelő nyomást, ahhoz van egy ilyen segítő táblázatunk, amelynek itt a függőleges oldalán ki kell keresni, hogy hány Celsius fokon fogjuk a szénsavasítást végezni, hiszen a széndioxid különböző hőmérsékleten más intenzitással, más mennyiségben szeret beoldódni a sörbe. Itt a felső sorban pedig kiválaszthatjuk, hogy mennyi széndioxidot szeretnénk. Én arra gondoltam, hogy egy ilyen 5 g per liter körüli széndioxid mennyiséget megnézünk, aztán majd meglátjuk. Úgyhogy itt kikeresem, hogy 5 fokra fogom állítani a hűtőt, és 5 g per liter az azt adja ki, hogy körülbelül olyan 12 PSI-re érdemes állítani a nyomáscsökkentőt. Amit meg is tettem, ennek a nagy gombnak az elforgatásával itt a jobb oldali mérőórán kell beállítani, hogy mekkora nyomást szeretnénk, ez a kimenő oldali nyomást mutatja, ez a másik pedig a palack felől bejövő nyomást mutatja. Ebbe a palackba úgy látszik, hogy körülbelül olyan 50 bár nyomás van, és itt pedig 12-13 PSI-re állítottam be. A hőmérsékletet ezzel a úgy bluetooth-os hőmérővel mérem, be van vezetve a hűtőbe a kis szondája, mindjárt mutatom is hova, ja, és látod rajta, hogy milyen szépen az 5 fok körüli hőmérsékletet sikerült beállítani, 5,2-t tart fixen. Itt van a kis szondája, hát ez most nem vezettem be a sörnek a belsejébe, felesleges is nagyjából, hogyha itt 5 fok van, akkor a sör belseje is 5 fokos, már 2 nap eltelt, szépen szénsavasodik, úgyhogy úgy tűnik, hogy minden rendben, a rendszer nem szivárog. Ezt a piros csatlakozót egyszer egy kicsit meg kellett húznom az elején, mert úgy hallottam, hogy egy nagyon kicsit eresztett, de egyébként ennyi. Úgyhogy már csak 12 napot kell várni, hogy szénsavasodjon. Egyébként lehetne gyorsabban is szénsavasítani, hogyha nagyobb nyomást alkalmaznék, mondjuk valami 30 PSI fölött, és rázogatnám, akkor sokkal gyorsabban is lehetne szénsavasítani, de én nem akarom erőltetni. Igazából ez a legjobb megoldás, hogyha szépen hagyjuk, hogy dolgozzon, aminek dolgoznia kell. Ebben a videóban ennyi fért. Láthattátok, hogy az Oxebár hogy működik, milyen részekből áll, mire való, és hogyan lehet használni. És ha esetleg véletlenül nem mondtam volna még, akkor az Oxebár is kapható a Hopline-nál, meg mindenféle hozzá szükséges keglandos tartozék is kapható náluk. Berakom a linkjüket a videó leírásába. Vásároljatok, ha szükségetek van valamire. Mára ennyit, remélem, hogy hasznos volt ez a videó a számotokra, hogyha igen, akkor szokás szerint nyomj egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, mert a sörfőző videósorozat folytatódik, még legalább 15 rész van már most a fejemben, ami a jövőben el fog készülni. A sör is hamarosan el fog készülni, egészségemre. Ti meg, ha eddig még nem álltatok neki otthon sört főzni, akkor próbáljátok ki nyugodtan, és tartsatok velem legközelebb is. Sziasztok!